Sziasztok! Anó, oda nézzél! Mi? Szégyenlős vagy. Sziasztok, ez itt a Rellővel a konyhában, és ma... Ma is főzünk valami! Finomat! Vagyis amint is amúgy kiment a képből. Mit keresel? Most ettünk? Ja, hát köszönjük. Ma cheesecake-et fogunk készíteni, ami keto és cukormentes is egyben. Igazából azok is elkészíthetik, akik nem a ketogén diétát követik, de arra figyeljetek, hogy a mascarpone krémben elég magas a zsírtartalom, és nem biztos, hogy neked belefér a napi zsírbeviteletbe, hogyha basic diéta ajánlást követed, amiben ilyen 15% zsír megengedett. Ugyanakkor, hogyha a ketót követed, a mascarpone egy nagyon-nagyon jó barátod lesz, hiszen alig van benne szénhidrát, a zsírtartalma magas, és nagyon-nagyon finom édességeket lehet belőle készíteni. Először is előmelegítjük a sütőt olyan 170 fokra. Én beszereztem AliExpressről ezeket az amerikai mérőeszközöket, én ezzel fogom most kimérni a sajtortának az alapjához a dolgokat, de ezeket leírom nektek gramban és az infoboxban. 2 cup mandula liszt fog kelleni. 3 evő kanál erítetet fogok hozzátenni. Jön hozzá 1 táskanál vanília aroma. Ezután hozzáteszünk 1/3 cup vagy csésze vajat, és az egészet összekavarjuk. Ezután megfogjuk a tepsinket, beleöntjük. Szépen kilapítjuk az alján. Egyébként, hogyha gondolkoztok kicsit környezettudatosabb sütőpapíron, akkor ezeket a mosható sütőpapír formákat én nagyon-nagyon ajánlom nektek, a leírásba ezt is beteszem nektek, és meg tudjátok nézni. Ezután egy pohár segítségével belenyomkodhatjátok az aljába a mandula lisztet. Miután ezzel elkészültünk, be is rakjuk a sütőbe egy olyan 10 perc, de figyeljetek rá, hogy nehogy odaigjen, a lényeg, hogy bebarnuljon a teteje. Addig, amíg a sütőben van, elkészítjük a mascarpone krémet, amihez szükségünk lesz pontosan 500 g mascarponéra. Ezt az egészet beleöntjük a tálkánkba. Teljesen jó ugyanaz a tál, amiben összekevertétek az alapjához a hozzávalókat. Ezután egy botmixer segítségével a legkisebb fokozaton krémet se keverjük, és ezután egyenként hozzáadunk 3 darab elméretű tojást. Hozzáteszünk még egy táskanál vanília aromát. Édesítőként tehettek bele low carb, update édesítőszert, én ezt nagyon-nagyon szeretem, de ugyanúgy eritritet is, igazából bármi, ami van otthon. Én szerintem ezt ízlés szerint érdemes. Én körülbelül egy ilyen fél evő kanálnyit fogok első körben beleönteni, de meg fogom kóstolni, és hogyha úgy érzem, hogy még kell bele, akkor fogok beletenni. El is készült az alap, körülbelül ennyire kell, hogy barna legyen, és most ezt hagyjuk egy olyan 10 percig hűlni. Letelt a 10 perc, kellően kihűlt az alapunk, úgyhogy most ráöntjük egyszerűen a mascarpone krémet. És most pedig megy is vissza a sütőbe egy olyan 40 percre. El is készült a sajtort alapunk, nem kell hozzá semmilyen különlegesség, hogy vízet tenni alá, vagy bármi, vagy lisztet beletenni, nagyon-nagyon szépen megsül, és nem fog szétfolyni. A tetejére körülbelül egy ilyen 300 g gyümölcsöt fogok tenni, ebbe van eper, málna, illetve mangó. A gyümölcskocsonya elkészítése a cél, ehhez agar-agart fogok csinálni, de ugyanakkor megpróbálhatjátok zselatinnal is, hogyha nektek az szimpatikus. Legyen kihűlve a sajtort, és csak utána kezdjétek el elkészíteni és ráönteni. Hozzáadunk egy evőkanál agar-agart, és ezt elkezdjük most melegíteni. Amint felfogy, levesszük a tűzről, és beleöntjük a gyümölcsöket. Ha gyorsabban kihűljük, kiöntetitek egy másik tálkába. Egy kicsit beraktam a hűtőbe, és igazából most láttam, hogy elkezdett megdermedni itt a teteje, úgyhogy valószínűleg jó lesz. Még egy kicsit hagyom hűlni, aztán rántöm a tortára. A vége felénél már eléggé kell figyelni, és nagyon gyorsan megdermed ez az agar-agar. Most pedig rántöm. Látjátok, már eléggé besűrűsödött.
Most még visszateszem a hűtőbe, hogy még jobban rádermedjen. El is készültem a sajtortával, remélem, hogy tetszett nektek, és ti is elkészítitek. Ha még nem vagytok feliratkozva, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!